Rajta nőttünk, és általa vagyunk. Száz titka, nedve még bennünk kering. Daloltunk, sírtunk, s rög leszünk megint. A Jókai utcában Jubál Károly emléktáblájánál Mészáros Attila alpolgármester és Vilmek Tibor a Fejérvár megyei közgyűlés alelnöke helyezett el koszorút, tisztelegve az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hősei előtt. 1848 az égen, egy új csillag vérpiros sugára, életszint vett a betegségben, meghalványult szabadságharcára. Szigli István önkormányzati képviselő és Pálfi Károly a vármegyei közgyűlés alelnöke a Bemmel szobornál, Viza Attila és Deák Lajosné önkormányzati képviselők a Halesz parkban a 48-as emlékműnél, Mészáros Attila alpolgármester és Szili Csaba a vármegyei képviselő a szabadságharcos úti emlékműnél, Molnár Tamás tanácsnok és Vilmek Tibor alelnök a Petőfi emléktáblánál, Farkas László önkormányzati képviselő és Pálfi Károly alelnök a Petőfi szobornál, Lerner Zsolt alpolgármester és Vilmek Tibor alelnök a Pelikán udvarnál elhelyezett emléktáblánál, Rót Péter alpolgármester és Pálfi Károly alelnök Rónai Jácint emléktáblájánál helyezték el a megemlékezés virágait.